Mi a csapdája az alkoholnak? Most eljöttem itt egy étterem mellett kora reggel, és már úgy látom, hogy a vendégek asztalán már bor és sör van. Ez korán reggel van. És hogy ezek miért ártalmas dolgok? Az alkohol átmenetileg tulajdonképpen csinál egy ilyen relaxált állapotot, tehát kikapcsolja a félelmi központot, vagy nem tudom, hogy mit csinál valójában, szakmailag nem tudom leírni, de megfigyeléseim szempontjából viszont azt tudom mondani, sőt, hazudnék, hogyha azt mondanám, hogy nem próbáltam ki az alkoholt annak idején. Természetesen fiatal koromban és esetleg fiatal felnőtt koromban persze, hogy én is kipróbáltam az alkoholt, de állati gyorsan rájöttem arra, hogy nem nekem való. Tehát átmenetileg nagyon megnyugtat, de amikor kimegy a hatása, akkor én legalábbis sokkal rosszabbul voltam, és itt vagyok egy híd alatt, sokkal rosszabbul éreztem magam, és rájöttem arra, hogy ennek semmi értelme nincs. Tehát alkohol az a végső esetben is a legrosszabb dolog. És főleg, hogyha valaki ezt rendszeresen csinálja, akkor ugye függőség fog kialakulni, mivel nekem is volt a családomban függő személy, akit nem tudtam megmenteni, pedig nagyon sokat tettem érte, és végül is végtelenül sajnálom, hogy nem hallgatott rám, illetve nem hallgatta meg Istent, és hát sajnos az életével fizetett, de sajnos az alkohol az így elvisz. Nézzétek ezt a folyót, így visz az alkohol, lefele az örvénybe. Látod? Itt van. Tehát ezt ne csináljátok, szóval sokkal jobb a mozgás, valamilyen mozgás, hogyha csak a természetbe kimegy az ember, és valamilyen természettel kapcsolatos tevékenységet végez, mondjuk például leül egy patak mellé, és ott meditál, vagy relaxál, vagy imádkozik, vagy bármi, akkor is már az ellen tett, hogy ne csapja be saját magát, mert az alkohol az én véleményem szerint az egy becsapás, az egy csalás, az az ördögnek, a gonosznak a munkája, hogy az emberek ne tudjanak tisztán gondolkodni, hogy olyan dolgokat kövessenek el, amit egyébként józanésszel nem követnének el, és hát arról nem is beszélve, hogy milyen óriási pénzbe kerül ez, az alkoholfogyasztás. Ugye hát világszerte a legális drog, és a legveszélyesebb drog, mert ugyebár engedélyezett, de nagyon-nagyon nehéz belőle kijönni. Ahogy én a környezetemben látom, nagyon sokan nem is tudnak egyáltalán kijönni belőle, és hogyha évtizedekig csinálja valaki ezt mindig erősebben és erősebben iszik, akkor annak az lesz a következménye, hogy megbetegszik. Először is pszichés betegségei lesznek, mert az agy ugye megszokta azt, hogy neki kell ez az anyag, kell ez a dolog, és így fog az örvénybe bele süllyedni és elmerülni, és ugye ez lesz a halál. Szerintem mindenkinek egy élete van, és hálásnak kell lennünk Istennek, hogy életet adott nekünk, és annak az anyának, aki megszült minket, annak is hálásnak kell lennünk, és aki a világra hozott, és aki nem hagyott minket elveszni. Ez nagyon-nagyon fontos, úgyhogy, de szóval az alkohol az egy nagyon-nagyon veszélyes játék. Természetesen mindenki maga döntse el, hogy mi neki a jó, de az alkohol nem lehet eleve jó. Szép napot nektek, írjátok meg, hogy mi a véleményetek az alkoholfogyasztással kapcsolatban, és hogy volt-e a környezetetekben olyan, akinek próbáltatok segíteni, vagy tudtatok segíteni. Szép napot nektek, áldott napot nektek. Viszlát!